Sziasztok, én Dávid vagyok, és ebben a videóban a Dumálos Vlog harmadik részét fogom bemutatni. És azt szeretném tőletek kérdezni, hogy jól csinálom el a csatornát, hogy miben kéne még változtatnom, és írjátok le kommentbe, hogy miben változtassak, és kihívás videókat is csinálok, és abból is csinálhattok, abból is válogathatok nekem, hogy milyen kihívás videókat csinálok. Most a jóga kihívást szeretném majd megcsinálni, az egyik feladatom, és most a Halloween miatt ilyen szellemesen csinálom meg, hogy itt sötétít, meg lámpa, mindegy, nem biztos, hogy jól fog sikerülni, de mindegy. Kicsit lemaradtam a Halloweennal, nem is baj. Na, és ezeket légy írjátok le, és majd még iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljátok a videót, és szólhattok ismerőseidnek is, meg barátoknak is, hogy iratkozzatok fel. Én Dávid voltam. Sziasztok! Muhahahahaha! Muhaha!